Sziasztok, Anna baba. Annám. Amin? Annuszka. Kisfiam. Kukucs, kukucs. Kukucs, kukucs. Kukucs, kukucs. Annuszka. Hannusz. Hanna baba. Annuszis, te is mosolyogjál. Kukucs, kukucs. Otthon, édes otthon. Hepci. Itthon, Hepci. édes Hepci, hepci. Na mutasd. Dobj egy mosolyt. Dobsz egy mosolyt? Azaz. Te is, kicsi lányom. Amin, mosolyogjál. Mosoly. Az, mit csinálsz, te kicsi lányom? Szia. Éhes vagy, tátogsz, vagy mit csinálsz? Szia. Most tettél. Hát hol az oknid? Hol van az oknid? Hol hagytad el? És box! És box! És fight! Mehet! Mutasd meg, mit csinálnak? Mit csináltok ti itt ilyenkor? Mit csináltok? Öröltök? Azaz! Mutasd meg, hogy tudtok örülni nekünk. Hogy tudtok örülni nekünk? Azaz! Szia! Szia, Mia! Te is kapsz egy puszikát. Apa jön mindjárt, harap téged, ne félj! Szép volt, jó volt. Igen? Igen? Mennyire jó volt? Mutasd meg! Mutasd meg! Na örüljetek most. Dobtok egy mosolyt. Szia, kicsi Annuszkám. Szia, Mia. Hát szia, Mia, babám. Hát szia, Mia. Hol a apa?